I hope you all are ready for some more new information. Remélem mind készen álltok némi új információra. The first thing we're going to talk about today is the Infinitos machine. Az első dolog, amiről beszélni fogunk ma, ez az úgynevezett Infinitos gépezet. It's a really nice machine that you can get results from a non-invasive test. Ez egy nagyon jó kis gép, ami egy nem túl nem invazív teszt keretein belül tud eredményeket mutatni neked. So we don't have to get blood. Tehát nem kell vért adnunk. And you don't have to do any other big tests. Semmilyen nagy, ilyen túl átfogó tesztet nem kell csinálni hozzá. And you're going to see that it takes 3 minutes to do the test. És látni fogjátok, hogy 3 percbe telik a teszt végrehajtása. And it gives you a lot of information. De rengeteg információt ad. It tests 36 different systems. 36 különböző rendszert tesztel. And then it takes out what's bad in those systems. És ezekből a rendszerekből kiemeli azt, hogy mi az, ami rossz. Then based on the overall results, majd az átfogó eredmény alapján I will be able to tell you how many laminine, képes leszek megmondani, hogy mennyi laminine-ra, how many omega, mennyi omegára, how many digestive, mennyi digestive-ra, and how many immune. és mennyi immune-ra. And then I will also tell you about other vitamins and minerals that you will need. Valamint azt is meg fogom mondani, hogy milyen más vitaminokra, ásványi anyagokra van szükséged. So the test takes 3 minutes. Tehát a teszt 3 percbe telik. And the results I assess over 10 to 15 minutes. Az eredményeket pedig kb. 10-15 percig vizsgálom. So it tells you right away what it is that you would need. Vagyis ez viszonylag rögtön megmondja neked, hogy mire van szükséged. We have picked 2 people, a man and a woman. 2 embert választottunk itt a közönségből, egy férfit és egy hölgyet. So that we can decide, both man and woman, csak hogy férfiakra és nőkre vonatkozóan is tudjunk döntést hozni. What results would be needed to correct the problem? Mi az, amire szükség lenne ahhoz, hogy a felmerülő problémát helyrehozzuk? Then usually what we do, és ilyenkor általában a következőt tesszük. In a week or 2 weeks, we retest it again after they've taken the pills. 1 vagy 2 héttel azután, hogy addigra már szedték ezeket a tablettákat, újra elvégezzük a tesztet. Okay. So the first person is Body Koblaki. Az első úriember már itt is van velünk. Kotolácsi Bandinak hívnak, köszönöm. Put this in your hand. Like that. Like that. Okay. To the testing. Now you can see it's testing. Most láthatjátok, ahogy elemez. It's testing the heart. A szívet elemzi most éppen. It's the liver. Most a májat. Now the kidneys and bladder. Aztán a vesét és a hólyagot. And the small and large intestine. A vékony és vastag beleket. The stomach and the pancreas. A gyomrot és a hasnyálmirigyet.
and the gallbladder. illetve az epe hólyagot, The spine a gerincet and the discs. és a csigolyákat, The joints, az izületeket, the vasculature, blood veins, ugye az érrendszert, the brain, az agyat, and the prostate. és a prostatát. Okay, thank you. So 3 Köszönöm. minutes, done. Tehát ennyi volt, kész is van. Yeah, save. Get report. Yes. Now wait after this one because I want to explain. Now you can see here are the 36 different systems. Most láthatjátok ott bal oldalt a 36 különböző rendszert. Bring it down a little bit. Yeah, right there. As you can see, it goes to 36 different systems. Ugye ott 36 And it különféle checks different things, prostate, male Szervet, sexual rendszer. function, collagen, eyes, skin, obesity. You can see all of them. Ugye itt láthatjátok, hogy végigelemezett egy csomó mindent, mint a prostatát, a kollagén szintet, a bőrt, a szemet, az összeset láthatjátok. Now, since most of them will be normal, Ezek közül, mivel a legtöbbje az normális szinten van, we get the composite report ezért egyfajta, because it gives you all the things egy ilyen that are összesített bad. eredményt kapunk. Itt azt láthatjuk, az összes dolgot, amivel valami gond van. All right, so we start with first no good. Here you see the normal range, and this is the measurement of the person we just did. Ugye egyik középső oszlopban látható, hogy mi az a normális sáv, ahol amilyen értéknek kéne lennie, mellette pedig, hogy mi a mért érték. So first we start with liver. Tehát kezdjük először a májjal. And it'll start with whatever is wrong with in the person. És ugye azt fogja megmutatni elsősorban, hogy mi az, amivel gond van a személynél. So the liver fat content Ugye a máj zsírtartalom, shouldn't be higher than 0.4. ami nem szabadna, hogy magasabb legyen, mint 0,419, It's 0.7. az ő esetében 0,7 fölött van. So that means there's too much fat around the liver. Ami azt jelenti, hogy túl sok zsír van a máj környékén. So for that, we give them one digestive. Erre adunk neki egy digestívet. And so on my slip here, Úgyhogy erre a kis which szelvényre has itt, his name, amin az ő neve van, I have laminine omega digestive and immune. So he has one digestive. és ugye ott van, hogy laminine omega digestív vagy immune, és hozunk egy strigulát, hogy egy digestív. Next is brain nerve, the memory index. A másik az ugye az idegrendszer, az emlékezet, a memória index. It's low, it's 0.1, it should be up to 0.4. Ez nagyon alacsony, ez 0,1 környékén van, pedig 0,4 körül kéne lennie. So for that we give one laminine. Erre egy laminine-t adunk. Bone growth index, osteocalcin, it's for the growth of the bone. It's low, 0.2 compared to 0.5, so we would give an omega, Ugye a which helps csontnövekedési the bone. index, a csontnövekedési indexe is alacsony, 0,2, a 0,5 helyett
Erre omegát fogunk adni egyet. Yeah. Next is obesity, abnormal lipid metabolism. That's the metabolism of the fat. Tehát a túlsúlyosság esetében az abnormális zsíranyag cseréje van, It's 0.6 low compared to 1.9. ami azt jelenti ez esetben, hogy 0,6, ami nagyon alacsony, hiszen 1,9 fölött kéne lennie. For that we give an omega. Erre egy omegát adunk. Collagen eye wrinkles, A szemeknél, a szem körüli ráncok, and collagen here, both of these illetve alatta a kollagén, ez mind a kettő, will be taken care of with laminine. mind a kettőre a laminányt fogjuk So felírni. that's another laminine that I put down. Tehát egy újabb laminányt írtunk oda. Here, put it up. Okay, now we're at the heart, cardiovascular and cerebrovascular. Oké, most eljutottunk a szívhez, a kardiovaszkuláris, a cerebrovaszkuláris, Vessels that go to the heart and vessels that go to the brain. tehát ugye az az érrendszer, ami a szívhez, illetve ami az agyhoz megy. Now you can see the vascular elasticity is low, 1.2 compared to 1.6. Ugye láthatjátok, hogy az erek rugalmassága az túl alacsony, hiszen csak 1,2 az 1,6 That helyett. means that the vessel should be very loose. Ez ugye azt jelenti, hogy itt az ereknek, az But it éredének is- sokkal rugalmasabbnak kellene lennie, The vessel is too tight. de az ő esetében ezek túl szűkek. So that's because of the atherosclerosis. Atherosclerosis, clogging in the vessels. Ez a rögök, a vérrögök miatt van, amik elzárják az ereket. And you can see, once again, that the coronary artery elasticity is low. A koronális ütőereknek a rugalmassága szintén alacsony. So that's another laminine. And Erre egy omega. újabb laminányt írunk föl, és egy omegát. Laminine and omega. Now the gastrointestinal function Az emésztőrendszer shows that the absorption is low, 30 compared to 34, 2.5 compared to 3.5. ez azt mutatja, hogy a felszívódás alacsony, ugye az alsó esetben a 34 helyett, vagy 2,5 a 3,5 helyett. That's another digestive. Erre egy újabb digestívet adunk. Okay, the large intestine Oké, a vastagbél funkciója. has poor absorption as well. Szintén gyenge a felszívódás itt. It's 1.7 instead of 2.9. 1,7 a 2,9 helyett. And the intestinal bacteria coefficient is low, 0.6 compared to 1.7. És a bélflóráknak a So szintje az 0,6 az The good 1,7 helyett. bacteria is down, so he needs the probiotics. Tehát az azt jelenti, hogy a jó baktériumok szintje az alacsony, tehát szüksége van a probiotikumokra. So that's another digestive. Ez azt jelenti, hogy még egy digestívet adunk neki. Okay. The kidney function, uric acid index, Ugye a vese működése, is high. Hutsav index, az túl magas. When the uric acid is high, you can get gout. Gout. Hogyha túl magas az index, az köszvényt eredményezhet. So once again, for kidney function, we want laminine. Megint csak, ugye a vese funkció működése, erre a laminányt fogjuk fölírni. The lung function is fairly good. It's 17.4 compared to 17.9. Yeah. So I wouldn't worry so much about that. A tüdő működése az azt mondhatnánk, hogy ez elég jó, ugye 17,4 a You don't 17,9-hez smoke. mérve, ahhoz én nem nyúlnék hozzá. Nem dohányzol? Do you smoke? Smokes a lot.
All right. Bone mineral density, once again, is low. Ugye It's a higher degree of what's called growth, bone growth. ugye a csontsűrűsége az alacsony, az 0,4, vagy nem túl magas. Now, rheumatoid bone disease says that you have problems in your neck. You have A nyaki problems in your csigolyáknál, hogy azt mutatja itt, hogy a nyakadnál gondok vannak. neck. Neck problems? Okay, he said yes. Azt mondta, igen. And lumbar back problems. What is that? A lumbális szakaszon messzesedés található. That's an omega. Erre egy omegát Okay, you írunk can fel. go up, go all the way up. Blood sugar, 1.5, all the coefficients are high. Oké, a vércukor esetében az összes koeficiens magas. You should have your doctor check for the hemoglobin A1C. A doktorodnak meg kell ellenőriznie kéne a hemoglobin A1C Because szintet. all three of these coefficients are high. Mert az összes együttható magas. Okay, now it also says that you need zinc. Azt is mutatja ez a táblázat, hogy cinkre van szükséged. And vitamin B3, B1, B3, and vitamin C, so he needs an immune. Tehát szükséged van még B1 vitaminra, B3-ra és C vitaminra, és ez azt jelenti, hogy egy immunt még felírunk. This is B3, and this is another B. So I always tell people they should get a B complex. Oké, tehát itt a következő azt mutatja, hogy ez a B3, egy másik B-vitamin. Ilyenkor azt szoktam mondani, hogy egy B-komplex vitaminra szükséged van. We don't have a vitamin and mineral yet. Jelenleg még a mi termékpalentánkon nincsen vitamin vagy ásványi anyag. Since I started doing this test, everybody needed vitamin and minerals. De amióta elkezdtem ezeket a teszteket csinálni, láttam, hogy mindenkinek szüksége van vitaminokra és ásványi anyagokra. So we're making our own vitamin and mineral. Ami azt jelenti, hogy mi is ki fogjuk hozni a saját vitaminunkat és ásványi anyagunkat. This you can dismiss. Heavy metals are not good. Az előzőt azt ugye, azzal nem kell foglalkoznunk, a súlyos, nehéz fémek, You can use nem jó. something called EDTA, which is good for heavy metals. EDTA, but it's very hard to get. De van egy olyan dolog, amit úgy nevezek EDTA, amit nagyon nehéz beszerezni, ezzel kimondottan lehet segíteni ezt a problémát. Okay, so allergies is an index that's a little high for hair dye allergy. Az allergiák esetében azt mondja, hajfestékre allergiát mutat. Obesity, brown adipose tissue abnormalities shows that this is low. Ugye az elhízás esetében azt mondja, hogy a barna zsírsejteknek az abnormalitását mutatja. Skin and eye, you can see that skin immunity and skin hardiness is an index is needed. So for skin, we usually do laminine. Oké, tehát a bőr esetében mutatta, hogy a bőr immunitása és a bőr keményedési indexre egy laminint írt föl. Eyes, dark circles, edema, and visual fatigue, that's laminine too. A szem esetében ugye szem fekete karika, ödéma és látási fáradtságot mutat. And you need a lot more collagen. És alatta látható, hogy még sokkal több kollagénre van szükség. And total cholesterol is a bit high. És a teljes koleszterin szint egy kicsit magas. So for that we give an omega. Erre egy omegát adunk. So that's it. Ennyi csupán. I'm sure you can't see this, but Gondolom, hogy ezt nem látjátok. laminine we have 7. De itt 7 darab laminint írtunk fel. Omega we have 5. 5 darab omegát. Digestive we have 3. 3 digestive-et. And immune we have 1. És 1 immunt.
So what that means is for laminine, you need to take 3 and 3, 6. 3 in the morning, 3 at night. Ezt, hogyha leosztjuk, akkor az azt jelenti, hogy a leminányból reggel is, és este is 3-3 kell bevenni. Omega, you need 2 and 2. Az omegából 2 és 2. Digestive, you need 1 and 1. A digestive-ből egyet reggel, egyet este, And immune, 1 and 1. és az immune-ból is egyet reggel, egyet este. And the zinc and the vitamin B complex. És erre kell még cinket és B-komplex vitamint szedni. You would be surprised at the amount of information that we can get out of this that can help. Abszolút meglepődnétek, hogy mennyi információt tudunk kinyerni egy ilyen tesztből. Okay, so we're going to do the lady. Yes, Oké, most akkor a hölgyet is elemezni fogjuk. By testing, it's only a reference number. Tehát amikor a tesztet végezzük, akkor csak egy ilyen referencia számot mutat nekünk. And we check it later again. Ezt később újra ellenőrizzük. The lady that Irene mentioned yesterday, who was the pageant lady, Ugye ez a hölgy, akiről beszélt az Irene tegnap, aki ugye szépségkirálynői választáson indult, őt elemeztem. she came to our office and I tested her. Eljött az irodánkba, és ott elemeztem, And she had a bad liver. és rossz volt a mája. And we gave her the treatment. És erre felírtuk neki a megfelelő kezelést. A month later, I went to Portland, Egy hónappal később én mentem el Portlandre. Portland, Oregon, where Irene lives. Ugye Oregon államban van Portland, ahol az Irene is lakik. And I tested her again. És újra elemeztem. And her liver was completely clean És a mája teljesen tiszta volt. with 1 month Egy of hónap laminine. után. Egy hónapnyi laminine után.